Monorváros településrendezési eszközeinek javító-módosító véleményezési szakaszának lezárása. Itt van körünkben főépítész úr. Kérdezném, hogy kívánja a főépítész úr kiegészíteni ezt a napi rendi pontot? Kérelem is, ebből, ebből. A Sintraum kérelem az itt a harmadik határozati javaslat, a 308-as. Tessék? Megmutatom, hogy milyen határozatok vannak, jó? Jó. De addig beszélek róla, jó? Jó, tehát három határozati javaslatunk lenne a napi rendi ponton belül. Az elsőnél az lenne, hogy a továbbiakban bárki hész módosítást kér, tehát mikor ilyen lakossági hész módosítások lesznek, ne a város finanszírozza, hanem minden esetben a kérelmezők finanszírozzák, hogy ne legyen ez a városnak plusz költsége, illetve sokkal jobban átgondolják azok is, akik esetleg a helyi építési szabályzatot akarják módosítani, kétszer átgondolják. Főépítész úr, hozzászólsz akkor? Jó, akkor megadnám neked... Nem, megadnám neked a szót, azért pár gondolatot osszál meg velünk. Tisztelt képviselőtestület, a módosításra került sor, mert a 17 decemberben elfogadott tervben a munka során több apró hibát, sokszor értelemzavaró hibát fedeztünk fel, illetve rajzi és a szöveges munkarészek közötti ellentmondást, aminek a javítására együttemben egy úgynevezett főépítési egyszerűsített eljárásban kerülhet sor. Ennek a dokumentációnak a véleményezése befejeződött. A partnerség során észrevétel javaslat újabb nem született, hiszen ezek korábbi úgynevezett partnerségi vélemények miatt, hát hogy mondjam, kerültek feldolgozásra, kivéve a Sinheung, amelyik ebbe a körbe szerette volna azt a módosítást elérni, hogy így életszerű. Elérni, hogy munkásszállót tudjon csinálni az Erzsébet királyné úton megvásárolt irodai épületben. Viszont ebbe az eljárásba ez már olyan lényeges módosítás, hogy beilleszteni nem tudjuk, úgyhogy ez külön napirendbe kerül önök elé. Elfogadjuk a tervezők által összeállított válaszokat, amiben a hivatal munkatársai is részt vettek, tehát a állami főépítész, illetve egyes állami közgatási szervek észrevételeit vagy elfogadhatónak tartjuk, vagy értelmezési, de hát hogy mondjam, vita van a szakmán belül, de ezek a válaszok erre választ adnak, viszont ha így elküldjük az állami főépítésznek, akkor ő le tudja zárni, és eldönti adott esetben a vitatott kérdéseket is. Ehhez kértem a felhatalmazást, vagy javasoltam, bocsánat. Köszönjük szépen. Köszönjük. Kérdés esetleg a főépítész úrhoz? Ha nincsen, akkor köszönjük szépen főépítész úrnak a tájékoztatást. Tehát akkor három határozati javaslat van. Először, amit már előbb említettem, tehát hogy a kérelmezők vállalják a finanszírozást a helyi építési szabályzat módosításán. Először ezt tenném föl szavazásra. Aki ezzel a határozati javaslattal egyetért, ezt kérem az igen gomb megnyomásával jelezze. Köszönöm, 11 igen szavazattal egyhangulag támogatta a képviselőtestület. A 307-es határozati javaslatban ugye a egyszerűsített eljárásban történő településrendezési eszközöknek a véleményezési szakaszát zárjuk le, és a véleményezésre az állami főépítésznek küldjük meg, erről kellene döntenünk. Aki ezzel egyetért, kérem az igen gomb megnyomásával jelezze. Köszönöm, 11 igen szavazattal egyhangulag támogattuk. A 308-as pedig a Sinkheung kérelméről szól, illetve hogy a Diginél is ugye felhatalmazza a képviselőtestet, a polgármestert, hogy kössen meg a településrendezési szerződést a Digivel kapcsolatban. Ugye, mert hogy a Digi toronyhoz is módosítani kell ott a besorolását az ingatlannak, ott az aluljáró mellett, ott az átemelőnél.
Ha nincs hozzászólás, kérdés, akkor én ezt tenném föl szavazásra. Aki egyetértve, kérem az igen gomb megnyomásával jelezze. Köszönöm, 11 igen szavazattal egyhangulag támogattuk. Pest megyei, pontosabban, nem, Monod rendőrkapitányság kérelme. Ugye kiosztásra került itt a szünetben ez a kérelem. Tulajdonképpen itt arról van szó, hogy minden évben Monorváros önkormányzata 11 millió forintot biztosít a szabadidős járőrpárnak a munkájára. Ebből jelenleg nem került még felhasználásra 6.574.398 forint, és a Monod rendőrkapitányságnak az lenne a kérelme, vagy az szerepel a kérelmében, hogy ebből az összegből 3,5 milliót biztosítsunk gépjármű vásárlásra, amit ugye a monodi körzeti megbízottak használnának. Ugye az a gépjármű, amit az Opel Astra, amit régebben vett az önkormányzat a körzeti megbízottak részére, ugye az elérte a 12 éves kort, úgyhogy az kikerült a rendőrségnek a flottájából, azt vissza fogjuk kapni, azt a gépjárművet, és ezért szeretnének egy új autót. Ez tulajdonképpen úgy zajlana, ha én jól tudom, tehát itt már beszélgettünk erről, hogy ezt Monorváros önkormányzatának kellene megvásárolnia, tehát ezt ennyivel kevesebb támogatást adnánk át majd a későbbiek folyamán, és tehát meg is van az, hogy honnan szokta beszerezni a rendőrség az ilyen gépjárműveket, és a megye pedig felszerelni a megfelelő matricákkal, fényhíddal, és levizsgáztatná olyanra, hogy a rendőrségnek a gépjármű parkjába ez tökéletesen beférjen ez a gépjármű. Balogh Péter úr kér szót, én megadnám neki a szót. Köszönöm szépen, polgármester úr. Az egyik veszőparipánk a bizottsági ülésen, hogy aki amire kéri a pénzt, azt arra használja föl. Na most akkor megvan, hogy miért nem látok szabadidős rendőröket az utakon, mert spórolnak 6 millió forintot. Na most pedig kell lennének, hogy legyenek, sőt úgy, hogy ne menjenek el a probléma mellett, tehát intézkedjenek is. Erről volt már szó sokszor. Most az, hogy valami oknál fogva, vagy azért, mert nincs szabadidős rendőr, és nem megy ki, vagy azért, mert nem akarnak kimenni, de ebben nem mennék bele, mert ez legyen az ő problémájuk. De hogyha egyszer a város arra a támogatást, majd 11 millió forintot, 11,500, akkor azt tessék szíves lenni arra költeni, amire kapja. Hát aztán az autót megoldják meg úgy, hogy mert van hova sétálni a szabadidős rendőröknek úgy, hogy gyakorlatilag olyan rongálások vannak a városban, hogy lehet, hogyha többet sétálnának, tehát ezt a 6 millió forintot elsétálnának, akkor lehet, hogy már kevesebb lenne a rongálás. Tehát én ezt abszolút nem tudom támogatni azt, hogy ebből a pénzből, mivel hogy most spóroltunk, akkor legyen autó, és akkor az autóval vagy járunk, vagy nem járunk. Ez nem támogatható, már csak annál is inkább a bizottságunknak az egyik alapfeltétele, hogy aki valamire kéri a pénzt, azt arra is költse el, és ebből én nem igazán szeretnék eltérni, bár ez nem a bizottságnak a problémája. Köszönöm szépen. Hát pont ezért adták be ezt a kérelmet. Ez arról szól ez a kérelem, ugye, hogy ezt az összeget valóban ők nem erre kapnák, de ők most erre szeretnék fordítani. Értem én, amit képviselő úr mond, de hogyha most a financiális részét nézzük, azért gondoljuk végig, hogy ebben az esetben ugye van egy összeg, ugye, ami ki van adva a működése, valóban nem használták föl, bár én azért szoktam látni a szabadidős járőrpárt, nem ígérem, hogy minden nap látom, de már többször előfordult, hogy mondjuk a Tavasparkban is láttam, csak ezzel is az a probléma, hogy valóban ezek a rongálások, amiről beszélünk, nagyrészt éjszaka, az esti órákban történnek. Ezek a járőrpárok, ezek nappal,
Szombaton szoktam például őket a piacon látni, tehát akkor teljesítenek szolgálatot. Tehát ez olyan, hogy ezek a cselekmények nem napközben történnek, hanem valójában éjszaka, de akár arról egyeztethetünk hosszú távon szerintem a kapitány úrral, hogy történjen ebbe változás, és esetleg tegyék át valamikor más időpontra ugye a járőrszolgálatot. Én azt gondolom, hogy ez a gépjármű a mi könyveinkbe fog szerepelni, tehát effektív a mi tulajdonunk lesz, annak ellenére, hogy a rendőrség fogja használni. De eddig, ha jól tudom, tehát ezt azt szeretnék, hogy ez teljesen nekik lenne adva ajándékozás. Értem. Én akkor se tartom egyébként ilyen ördögtől való dolognak, de megadnám a szót Juhász László képviselő úrnak. Köszönöm szépen. A képviselő úrnak annyit reagálnék, hogy ugye a testületi ülés elején támogattuk az új kapitány úrnak a véglegesítését, kinevezését. Ezt az igényt egyébként ott is el lehetett volna mondani. Minden mellett azt el kell, hogy mondjam, hogy kapitány úrral az együttműködés, az én személyes tapasztalatom alapján, amióta megbízott kapitányságvezető, rendkívül jó, és odafigyel minden olyan kérésre, amit mi megfogalmazunk felé, úgyhogy ezt a szabadidős járőrpárok kapcsán is meg fogjuk tenni nekik. Ma viszont az a kérés, hogy tényleg ott van ez a, ami a múltból származtódik ez a megtakarítás, amit most már lehet, hogy így tudunk elhasználni, hogy biztosítjuk az erőforrásokat, amivel jobban hely tudnak állni monoron. Én nem látom ennek semmi logikáját, hogy ezt megtámogassuk, és kérjük majd a jövő évben számon kapitány úrt annak tekintetében egyébként, akkor a rájárőreink ott voltak folyamatában. Egyébként az meg sajnos igaz, hogy amit polgármester úr elmondott, hogy nagyon nehéz azokat a rongálásokat nyomon követni, amik jellemzően éjszaka történnek. Köszönöm. Köszönöm a polgármester úrnak. Akkor újra megadnám szót Balogh Péter képviselő úrnak. Köszönöm szépen. Nem igazán akartam mindenbe belemenni, de nekem volt egy olyan gondolatom, hogy nem szavazom meg a kinevezését pontosan azért, mert én személy szerint tettem nála konkrétan egy feljelentést május 5-én, amire még csak választ se kaptam. Írtam neki másfél hónapja egy levelet, e-mailt, mind a két e-mail címére, amit a névjel, választ se kaptam rá. Ennek ellenére megszavaztam. Tehát ez a kettőt, ezt ne keverjük külön, amiről van szó, tehát a szabadidős rendőröket és a kinevezést, azt ne keverjük külön, mert a bizalmat azt megkapta tőlem, remélem, hogy majd azt a feljelentést, amit én tettem, közel 5-4 hónap után azért lehet, hogy majd kapok rá választ, de ne mind képviselő kapjak rá, bár mind képviselőként tettem meg a feljelentést, hanem mindegy olyan monori állampolgárként, aki elég régóta fizet itt a helyi adót, amiből jut. A másik pedig az, hogy ez a két dolog, ez nem összekeverendő. Én még a korábbi kapitány úrtól kértem itt a beszámolónál, hogy próbálják meg a szabadidős rendőröknek a tevékenységét egy beszámolóba felsorolni, hogy mi az, amit intéztek. Na most erre azt a választ kaptam, hogy ez benne van a nagy kalapba, azaz, hogy a 16 településnek a nagy kalapjába. Tehát engem, megmondom őszintén, engem csak Monor települése érdekel, hogy itt mi történik. Márpedig itt az történik, hogy a rongálások, hogyha este történnek, bár én ebben azért nem vagyok annyira biztos, történnek nappal is, hát akkor át kell csoportosítani, és akkor el kell menni este, akkor is van szabadidős rendőr, vagy valami. Tehát, hogy ez a pénz hatékonyan legyen elköltve. Én csak ezt szeretném, semmi más nem szeretnék. És a kettőt, alpolgármester úr, ne keverjük össze a kinevezést, meg ezt a problémát. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen képviselő úrnak a hozzászólást. Én egyébként azt gondolom, hogy ezeket a felvetett problémákat tudjuk tolmácsolni a rendőrség felé,
Én egyébként nem gondolom ördögtől valónak azt, hogy bizony-bizony számoltassuk be esetleg a szabadidős járőrnek a tevékenységéről, és azt se gondolom ördögtől valónak, mivel mi adjuk rá a pénzt, hogy esetleg az lesz a kérésünk, hogy akkor ne a nappali órákba járjon ez a szabadidős járőrpár, hanem az esti órákba, mert szerintem annak tényleg van létjogosultsága. Jelenleg, ugye mikor elindítottuk annó réges-rég ezt a szabadidős járőrpárt, ugye még egy másik kapitány volt a kapitányság élén, ő ugye azt mondta, hogy az a szabadidős járőrpár úgymond növeli a lakosoknak a szubjektív biztonság érzetét, azt, hogy látják, hogy igenis jönnek-mennek a rendőrök a városban, és sokszor nem a büntetés a cél, hanem kifejezetten a figyelmeztetés, de ennek ellenére én egyet tudok érteni minden felvetés, és én azt gondolom, hogy én ezt tolmácsolni fogom kapitány úr felé, hogy működnek ezek a dolgok, működnek az, hogy ezeket a járőröket esetleg más időpontra tegyük, illetve működik az, hogy mondjuk éves szinten, mivel mi fizetünk, ezért tudjunk egy beszámoltatást ezzel kapcsolatban. Tehát függetlenül magát a kapitánynak a beszámolójától legyen egy olyan beszámoló, hogy milyen intézkedéseket foganatosítottak ugye a rendőrök, a szabadidős járőrpárok. Kérdezném, hogy van-e még hozzászólás? Én ennek ellenére azt gondolom, hogy én azt tenném föl szavazásra, hogy a képviselőtestület támogassa a monori rendőrkapitányság vezetőnek a kérelmét. Csúzi Szabolcs képviselő úrnak adnám meg a szót. Szóval polgármester úr, viszont akkor elhangzott itt egy felvetés, és akkor fogalmazunk belőle a javaslatot, tehát akkor hozzunk két határozatot, egyszer tegyük föl szavazásra az eredetit, és utána egy másik határozatban tegyük fel azt, amit polgármester úr mondott, ne sikadjon el, mert jó gondolataink vannak, aztán utána nem teszünk érte. Én azt javaslom, hogy legyen ebből konkrét határozati javaslat, és szavaztassuk meg. Köszönöm. Köszönöm szépen elnök úrnak. Akkor először szavaztatnék a gépjárműről, és a második szavazásban pedig arról szavaznánk, hogy akkor próbálják meg, kérnénk azt a rendőrség, a monori rendőrkapitányságot arra, hogy más időpontban teljesítsenek szolgálatot a járőrpárok, illetve azt, hogy évente egyszer szeretnénk egy beszámolót a munkájukról. Ez így elfogadható? Jó, akkor először a gépjárművet tenném föl szavazásra. Aki ezzel egyetért, kérem az igen gomb megnyomásával jelezze. Köszönöm, 10 igen szavazattal, 2 nem szavazattal képviselőtestet támogatta, és a második határozati javaslat pedig az lenne, hogy amit előbb elmondtam, hogy akkor módosítani ugye a járőrözésnek az időpontján, illetve hogy évente egyszer számoljon be a rendőrség nekünk a szabadidős járőrpárnak a tevékenységéről. Aki ezzel egyetért, kérem az igen gomb megnyomásával jelezze. Köszönöm, 12 igen szavazattal képviselőtestet egyhangulag támogatta.